Sziasztok! Csak én és a Multistrada, itt vagyok Letenyén, vagy Letenyében a benzinkúton, ugyanis Horvátországba tartok, ideig lenyomtam autópályán, innen viszont autópálya nélkül fogunk menni. Egy 5 napos túra vár ránk, az első nap Sennyig fogok lemenni, főleg a 23-as úton már a végén izgalmas kanyargás is várható. Aztán a második nap Senytől Makarszkáig egy olyan 350 km, a mai nap az olyan 440. Aztán a harmadik nap Makarszkától északra a Biokovo Nemzeti Parkban fogunk szerpentinezni, meg üvegaljú kilátóterasz, meg egyéb izgalmak. Aztán a negyedik és az ötödik nap pedig ugyanazon az úton, tehát Makarszkától Sennyig, aztán az ötödik nap meg Senyből hazáig fogok menni. Szerintem izgalmas, sok kanyarral megáldott túra lesz. Ja, egyébként május 9-e van. Ahhoz képest, hogy már lassan május közepe van, az időjárás hát meglehetősen hűvös, olyan 20 fok körüli nappali és 10 fok körüli éjszakai hőmérsékleteket jósolnak, úgyhogy jól be kellett öltözni, de most volt időm, ezért most megyek, meg ráadásul mindenképpen még a nyári szezon előtt akartam. Tartsatok velem ti is! Tényleg nem csináltam egy felvételt se Letenye és Károlyváros között. Nem unalmas az út, de az a baj vele, hogy eszméletlenül sok a lakott terület. Tehát szerintem ilyen minimum 80%-a a teljes útnak, vagy legalábbis érzésre olyan, és ezért nem lehet haladni rendesen. Tehát ez a idáig körülbelül olyan 170 km, ez 3 órát vett igénybe, tehát baromi sok. Úgyhogy lehet, hogy érdemes lesz majd visszafelé autópályán menni. Na mindegy, most itt vagyok egy Ina benzinkútnál, telitankoltam a Multistrádát, és gyakorlatilag itt mögöttem innen indul a 23-as út, olyan 110 km van vissza Sennyig, most már csinálok egy pár felvételt. Sajnos pont a legjobbnak ígérkező hegyi szakaszon olyan borús, felhős volt az idő, és az is lehet, hogy korábban esett is, hogy vizes volt az útburkolat. És elég hideg is volt, ami sem a közérzetnek, sem a tapadásnak nem válik előnyére. Így nem igazán feszegettem még a saját határaimat sem. Forgalom szinte egyáltalán nem volt, így emiatt lehetett volna haladni. A kellemetlen időjárás a tengerparthoz közeledve javulni kezdett, de végig hűvös és szeles maradt az idő. Mivel nagyon fárasztó nap volt, közel 8 órányi motorozással, hamar el tudtam aludni a Bookingon foglalt szobámban.
Na, sziasztok! Szép napos időre ébredtünk. Tegnap már elfelejtettem elindítani a kamerát, ezért a szállásra érkezés sincs meg már baromi fáradt voltam, több mint 8 óra volt az út. Na, hát ez itt a kis szoba, apartment Matej Senyben, ez volt a legolcsóbb a környéken, 10 000 forint egy főre egy éjszakára, szerintem ez baromi olcsó. Úgyhogy azzal együtt, hogy múltkor a lakókocsis Krk szigetes utazásunkban a magas árakat emlegettem Horvátországgal kapcsolatban, úgy tűnik, hogy a kevésbé frekventált és apartmanos szállások esetében ennél olcsóbb árak is ki tudnak jönni, így még a szezon előtt. Megmutatom gyorsan a fürdőszobát. Valamiért így külön van a szoba mellett, teljesen rendben van, minden tök tiszta, semmi problémám nem volt. És ugyan indulás előtt lefújtam a láncot láncsprével, de mivel azért tegnap 440 km volt az út, és ráadásul volt, ahol nedves volt, ott egy kicsit már felcsapódhatott a láncra is a nedvesség, úgy döntöttem, hogy most lefújom, és akkor a következő 500 kilométerre megint jók leszünk, úgyhogy ennek kapcsán lemegyek a motorhoz, és megmutatom kívülről is a szállást. Eszméletlen a kilátás, viszont baromi nagy szél van, nem tudom, hogy így egyáltalán hallatszik-e, amit domálok. Ez is érdekes lesz, na mindegy, úgyhogy a láncsprézés. Megvettem a 10 órait itt a Plodinéba, de nézd meg, itt van a vár közvetlenül, ez egy jó helyen lévő volt. Na, szóval második nap, mai célunk Makarszka, de útba ejtünk azért néhány érdekességet. Az első az innen Senytől kb. 80 km kilátópont, végig a 8-as úton a parton fogunk menni. Ami ezután jött, az felülmúlta a várakozásaimat. A 8-as út Senytől a Maslenyica hídig terjedő 130 km-es szakasza csodálatos. Szinte végig a parti hegyek oldalában fut, ennek megfelelően a látvány is szuper, és végig pont úgy kanyarog, hogy lendületesen lehessen haladni. Ezt a remek minőségű útburkolat is segíti, szóval az élmény garantált. És így májusban még a forgalom sem nagy, nem úgy, mint nyáron. híd felé körülbelül félúton, Karlobágnál balra, a 25-ös útra letérve, újabb 17 km szuper kanyargós szakaszon érhető el a Kubus Ura kilátópont, ahonnan remek panoráma nyílik a tenger felé.
de igazából már magáért a felvezető út miatt is érdemes ide motorozni. Tíz óra után húztam tovább a híd felé. Következő megállónk a Maslenyica híd, itt vezet át az út Zadar felé, de nem fogok lemenni a partra, mert a kanyargós, az igazán kanyargós, az igazán jó rész az már mögöttem van, úgyhogy most viszont szeretnék minél hamarabb elérni Splitig, úgyhogy a 27-es úton fogok menni, az egy kicsit följebb van a parttól, valószínűleg gyorsabb, mert talán kevesebb település van, mint ha ugye végigmennék a parton. Most arra baromi jó idő lett, és a szél is elállt, egy kicsit problémás volt a szél, reggel eléggé fújt a szél, tartottam is tőle, hogy milyen lesz a parti úton, de igazából nem volt vészes, most arra meg teljesen nem győzök vetközni, most már a gatyából az előbb itt csináltam egy striptease-t, kivettem a bélést is. A Jackie-ben még bent van, de levettem alól a polárt, meg fölvettem a vékonyabb kesztyűt. Az egy fontos tanulság volt egyébként, a tegnapi nap tanulsága, hogy attól függetlenül, hogy mi a dátum, most ugye már közel május közepe van, nem szabad a dátumból kiindulni, hanem, mert már rajtam is volt otthon indulás előtt a csizma, aztán végül is mégiscsak ezt a magas szárú cipőt vettem fel, és hát egész végig tegnap idefelé úton fázott a bokám. Az igaz, hogy most meglesülne a csizmába, szóval az Isten tudja, hogy mi a jó megoldás ilyenkor. Nyilván az két motoros cipőt nem fogok tudni hozni egy ilyen túrára, mert látod, egy hátsó dobozzal, meg egy hátizsákkal jöttem, ennyi cucc elég. Majd azt is elmondom, hogy miért nem kempingbe mentem, mert egyébként az volt a terv, de erre visszatérünk később, most menjünk tovább.
A hídtól a tengerparttól feljebb először az 56-os, majd a 27-es úton mentem Sibenikig, aztán pedig az 58-ason Trogirig. Ez a szakasz nem igazán kanyargós és látványban sem gazdag, mert főleg termőföldek és hegyek között halad, a forgalom nem volt nagy, de elég sok a lakott terület. It's mixed up like a sad child. I felt your pain in my hands, with all the keys of happiness. It's so hard to unlock the dreams. Never has to be so much that you have to hide. Stones and colors, just believe in yourself, 'cause you're the one that has to fly. With stones and colors, just believe in yourself. Innentől ismét a parti 8-as útra tértem rá, ez Spliten keresztül kétszer kétsávos gyorsforgalmú úttá alakul, így nem kell szenvedni a nagyvároson keresztül, hiszen itt is lehet lendületesen haladni. There's a heavy rainbow, all shades of gray, and tomorrow won't be yesterday. When the sun starts to shine again. Utána viszont elvész a lendület, mert az út innentől teljesen lent a parton halad, szinte végig településeken keresztül. You have to hide. The world has stones and colors. Just believe in yourself. You're the one that has to fly. A mai motorozás végül összesen 370 km lett. A célponton Makarszkában a Soaptube Hostel volt, ahová szintén a Bookingon foglaltam szobát. Gyakorlatilag 20 métert jöttem a szállástól, full Makarszka központjában van, és nézd meg, már ilyen óvárosi rész, és gyakorlatilag itt meg előttem, ott már a tenger, ott már egy hajó látszik, szóval kb. Ilyen 100 méteren belül van a kikötő. Nagyon király a hely, majd mindjárt visszaérek, megmutatom, de előbb elmegyek boltba, mert ma megünnepeljük, hogy ilyen remekül sikerült ideérnem. Holnap egy kicsit lazább nap jön, ugyanis körülbelül 100 km motorozást terveztem, az viszont hosszú nem lesz, de annál durvább, ugyanis az a tervem, hogy a Biokovo Nemzeti Parkban elindulok. Na nézd meg, itt van a kikötő, tehát gyakorlatilag ennyit kellett jönni, és szezon van, az éttermek tele vannak, meg emberek mindenhol, május 10-e van 2025, szóval holnap a Biokovo Nemzeti Parkba elindulok, fölfelé van egy nagyon szuper szerpentin, aztán, hogy
csak az üvegaljú kilátóteraszig jutok, vagy föl a Sveti Jure csúcsig, azt még nem tudom, majd meglátjuk. Ja, és amint látjátok, az idő is tökéletes lett, hiszen póló rövidgatya, ahhoz képest, hogy tegnap milyen volt, és hát, hogy mennyit fáztam, mire odaértem a szállásra, ahhoz képest ma, vagy hát nem is reméltem, hogy ennyire szuper lesz. Most szombat van, és hétfőre mutat egy 50% esőt az előrejelzés, remélem nem válik be, aztán ha meg mégis, akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Minden esetre a következő 2 napban ilyen szuper időt mutat, úgyhogy, vagyis hát holnapra ilyen szuper időt mutat, úgyhogy szerintem tökéletes idő lesz a motorozáshoz. Na és itt van a szállás, ahogy ígértem, ez a Hostel Subtube Makarszkában. Nézd meg, itt van a szoba. Most már kicsit szétpakoltam. Itt van a külön fürdőszoba. Teljesen rendben van, tiszta, normális, viszonylag új hely. Egyébként ez egy olyan hely, ahol, ami a nevéből is látszik, hogy hostel, tehát ilyen 6 ágyas, emeletes ágyas szobákba is lehet ágyat bérelni, úgy 8000 forint lett volna egy éjre, de hát öreg vagyok én már ahhoz, úgyhogy én külön egy szobát kértem, ez így 2 éjszakára volt 27 000 forint, olyan 67 euró. Szerintem még az is meglehetősen elfogadható ár, mondom, tiszta, rendben van, nincs vele semmi problémám. A videó második része hamarosan jön, lesz benne sok meredek szerpentin igazi hajtőkanyarokkal, üveg skywalk, brutális panoráma és még sok minden más. Hogy ne maradj le róla, iratkozz fel a csatornára, ha még nem vagy, erre a videóra pedig nyomj egy lájkot. Találkozunk hamarosan, sziasztok!